Azt tudták, hogy az újévi fogadalmak közül a legtöbb a súlyunkra vonatkozik? Például le fogok adni 10 kilót, vagy minden nap sportolni fogok. Na már most ez így rendben is volna, ha nem veszítenénk el kezdeti lelkesedésünket legkésőbb februárban. Most egy olyan praktikus és ugyanakkor nemzetközileg is elismert díjnyertes applikációt szeretnénk bemutatni önöknek készítője segítségével, amely az egészséges embereknek is segít a fenntartható, egészségtudatos, preventív életmódban, ugyanakkor a túlsúlyosaknak, cukorbetegeknek, vagy éppen más egészségügyi problémákkal küzdőknek is partnere lehet az egészségtudatos táplálkozásban. Honnan jött az egészségügyi alkalmazás ötlete? Az alkalmazás ötlete az egészségügy több problémájából fakad. Voltak ismerőseim, akik megkerestek, elhíztak, 2-es típusú cukorbetegekké váltak, terhességi cukorbetegsége lett. Egyik szakorvoshoz elment, és az volt a válasz, diétázott. Ilyen egyszerű. De közben nem, mert ugye egyből jöttek a kérdések. Mi tehetek? Mennyit tehetek? Mikor ehetek? Ezeket ugye dietetikusok tudják a legjobban megválaszolni, viszont ha nem jutok el egy dietetikushoz, akkor hogyan fogom én ezt az egészet megoldani? Ugye sokan kétségbe esnek, de nem kell kétségbe esnünk. Egy másik példát hadd mondjak. A dialízis centrumokban, a vesebetegek esetében ott például nincsen megfelelő mennyiségű szakorvos és dietetikus. Ebből fakadnak az is, hogy 15-20 percet sem tudnak velük foglalkozni étrenddel kapcsolatos betegedukáció tekintetében. Itt lép a képbe egy informatikai applikáció. Alapvetően kiknek és miben tud segíteni ez az alkalmazás? Az alkalmazás kifejezetten azoknak segít, akiknek táplálkozással kapcsolatos problémáik vannak, de segít egészséges embereknek a prevencióban, krónikus betegeknek pedig a betegellátás és a terápia során. Különösen nagy segítségükre van a pácienseknek, akik cukorbetegek, krónikusan elhízottak, krónikus vesebetegek, mert őnekik nagyon fontosak, hogy azokat a limiteket, amiket az orvosok előírtak, azokat betartják. A legnagyobb segítség, hogy az applikációban a hitelesített diéta, étrend, recept és hozzávalókat a Magyar Dietetikusok Országos Szövetsége bevizsgálta és hitelesítette. A funkcionalitásban pedig a cukorbeteg és a vesebeteg folyamatokban dialíziscentrumok és a Semmelweis Egyetem szakértő orvosai vettek részt. Nem csak a pácienseknek nagy segítsége ez, hanem az őket kezelő szakorvosoknak és dietetikusoknak is. Hiszen ha mi rögzítjük a tényétkezéseinket, rögzítjük a tény egészségügyi adatainkat, akkor ezek nagyon fontos információk lesznek a kezelő orvosaink számára, akik így sokkal hitelesebb és sokkal célzottabb, személyre szabottabb terápiát tudnak számunkra biztosítani. A fogyókúra kifejezést nagyon nem szeretjük, mert a táplálkozás az az életmód része, úgy, ahogy akár a mozgás is. Nincsenek csodatevő diéták, csak egészségtudatosan és személyre szabottan fölépített étrend és a hozzá kapcsolódó mozgásterápia. A járvány 2021-ben megmutatta a számunkra, hogy szükség van hitelesített digitális egészségügyi megoldásokra. Különösen büszkék vagyunk arra a nemzetközi sikerünkre, melyet 2021-ben értünk el. A brit kormány és néhány nagy brit vállalat támogatásával a Tech Rocket Ship Awards Europe startup versenyen az automatikus diéta és életmód tanácsadó alkalmazás első díjat nyert a technológia az egészségért és a közérzetért kategóriában. Ez különösen nagy visszajelzés a számunkra, egy magyar innovatív cég számára. Az egészségtudatosságot hogyan segíti elő egy ilyenfajta egészségügyi applikáció? Az egészségtudatosság az legyen egy cél. Akár egy újévi fogadalom meghozatalakor is, ne arra törekedjünk, hogy drasztikusan le akarunk fogyni, hanem arra törekedjünk, hogy hogyan tudjuk az egészségtudatosságot beépíteni a napi rutinunkba. Higgyük abban, hogy a napi rutin akár egy lassabb fogyással is, de sokkal tartósabbá válik. A drasztikus fogyás előbb-utóbb jó-jó effektust fog okozni.
Hogyha egy ilyen alkalmazást szeretnék letölteni, vagy szeretnék magamnak egy ilyen alkalmazást, akkor azt hogyan érhetem el? Ez egy mobil applikáció, a legnagyobb applikációs áruházakból letölthető. Könnyen, egyszerűen. Az egész életünket beszövik az okos eszközök, az okos eszközalkalmazások, kezdve az okos otthonok kialakításától, az okos óráig, ami tud velem lenni, hogyha éppen edzem, futok, tudja számolni a lépéseimet. Hogyan lehet akkor egy applikációt hozzácsatlakoztatni ez a fajta okos dömpinghez, okos eszközdömpinghez? A technológia az elmúlt időszakban hatalmasat fejlődött az egészségügyi mérések területén is. Az okos eszközök csatlakoztathatóak az alkalmazáshoz, de csak azok, amelyek hitelesítettek és bevizsgáltak. Ezekkel a bevizsgált és hitelesített mérőeszközökkel tudom mérni a testsúlyomat, a vércukorszintemet, a vérnyomásomat, az alvásminőségemet, és akár a fitness aktivitásomat is. Ugye ezzel mit csinálunk? A manuális kézi adatrögzítést megszüntetjük, átváltunk egy automatikus adatáramlásra, ami ugye egy sokkal kényelmesebbé teszi az életünket. Egyszer mérünk, és ezt az adatot nagyon sokszor föl tudjuk használni. Ebben az applikációban mennyi munkaóra van, hány embernek mennyi munkaórája van, amelyik eljutott erre a fajta nemzetközi elismerésség, amíg odáig eljutottatok? Ebben nagyon sok munkánk van, nagyon sok erőfeszítésünk, csak ha a saját csapatomat nézem, akkor mi ezt 3 éven keresztül fejlesztettük, de ha hozzáveszem a külső szakértőket, akkor rengeteg ember, tehát 10-nél is több szakértő dolgozott ezen 3 éven keresztül. Honnan jött maga az ötlet, hogy egy ilyenfajta innovációt kell letenni az asztalra, hogy ebben van a jövő? Az innováció ötlete az onnan jött, hogy próbáljunk meg úgy segíteni a betegedukációban és az egészségtudatosságban, hogy közben vezetjük az embereknek a kezét. Igazából szerettük volna azt, hogy ne Dr. Google-on kezdjünk el információkat gyűjteni, hanem egy applikációba rakjuk bele ezeket a hitelesített információkat, és direktbe tálaljuk ezeket a páciensek számára, vagy a végfelhasználók számára. Mennyire van erre fogadókészség a páciensek oldaláról? Mennyire döngettek nyitott kapukat? Abszolút nyitott kapukat döngetünk, és nem csak a páciens oldalon, hanem az orvosi oldalon is. Ugye sokkal hitelesebbé teszi a kommunikációt a két fél között. Hiszen a rendszerbe bent lévő adatok, azok már hitelesek, hiszen hitelesített adatokból jönnek. Orvos számára hiteles, ha egy csatlakoztatott eszközből jön például adat, nincs adathamisítás, nincs bármilyen adatszépítés. A tényre egy tényterápiát tudok felépíteni, mondja az orvos. Ha nem igazi információt kapok meg, hamisítottat, vagy nem pontos információt, akkor az orvos arra épít egy terápiát, ami már eleve egy torz terápiát fog szülni magától. És nem lett célja a páciensnek, hogy akkor őt az orvosra direktben félrekezelje, és pont a páciens hibájából, tehát a páciens által adott téves információk alapján. Azt gondolom, hogy azért vagyunk olyan intelligensek, hogy rájövünk arra, hogy nem érdekünk félrekezeltetni saját magunkat. Sokszor félünk az igazságtól. Ugye ismerjük azokat a fotókat, amikor egy vékony hölgy vagy egy vékony férfi látszódik a tükörbe, de közben elhízottak vagyunk. A felismerés ugye az a legfontosabb. Az első lépés, az ugye? első lépés, így van. És ezt az első lépést követi a tudatosság kialakítása, a napi rutin. Hiszen ha én már hozzászokok egy 5 étkezéshez, akkor már nem fogok visszaszokni a 4 meg a 3 étkezéshez, hanem akkor már kialakítom a napi rutinomat. Az ember nagy részében megszokásokból él. Ezeket a rutinokat kell jól kialakítani, és a rutinokban szerzett tapasztalatok az egészségügyben még fontosabbak, hiszen ha egészségesen táplálkozok, akkor akár az életemet is komfortosabbá fogom tudni, és tudatosabbá fogom tudni felépíteni. És akár egészségesebbé És is. egészségesebbé tudok válni, így van. De vajon hogyan is működik mindez a gyakorlatban?
Ezt mutatja most be nekünk Simonová Erika dietetikus, aki éppen Hencendorfer Attilának segít megszabadulni a kockás füzettől, könnyebbé téve ezzel a vesetranszplantáció miatt szükségessé vált diétáját. Ez a kockás füzet most kiváltódik. Ebbe a programba kell mindent belerögzíteni. Tehát ezeket a tényeket, tehát hogy mit fogyasztott, milyen a vérnyomás értéke, milyenek az egyéb egészségügyi paraméterei, ebbe a programba, ebbe a platformba fogja rögzíteni, tehát ez lesz a kockás füzet helyett, és ami jó lesz, hogy nem kell megvárni az orvosi kontrollt, hogy ezt a füzetet elvigye és megmutassa a kezelőorvosnak, vagy a diéta részt megmutassa nekem, hanem a virtuális paciens funkción keresztül mi ezt látni fogjuk, és ha szükséges, akkor beavatkozunk, belenyúlunk az ön étrendjébe, és mindent meg tudunk változtatni. Tehát az a fontos, hogy mindig a tényeket mindig folyamatosan rögzítse, mert akkor tud igazából a platform önnek a legjobb és a legszemélyre szabottabb tanácsokkal szolgálni. Az első lépés az lesz, hogy megadjuk az ön személyes adatait, ami még nagyon fontos ön esetében, hogy minden paramétert figyelembe tudjunk venni, hogy az egyéb egészségügyi adatait is megadjuk, tehát ugye a vesebetegségére odafigyeljünk, a szedett gyógyszereire, a vérnyomás értékeire, ezeket mind-mind ebbe a programba rögzíteni tudja, tehát a vérnyomás értékeket, ha esetleg mér vércukorértéket, akkor azt is be tudja írni, és ezt mind naplózni tudja a program, és ezt mind én, mind a kezelőorvos is a virtuális páciens funkción keresztül látni fogjuk. Ha azt látjuk, hogy esetleg kiugró vérnyomásértékek vannak, vagy kiugró vércukorértékek vannak, akkor tudunk rögtön cselekedni, és tudunk egy visszajelzést adni, hogy esetleg mind kellene változtatnia. Mi mást is kívánhatnánk magunknak így a 21. század járvánnyal terhelt időszakában, mint hogy a kezelőorvosunkkal és szükség szerint a dietetikusunkkal is egy olyan élő kapcsolatunk legyen, ami baj esetén akár azonnali segítséget jelenthet a számunkra.